Köszöntöm Önöket! Befagyott a magyar gabonapiac. Ezt mondja az egyik szakértőnk, óriási a baj. Szerinte a kisebb termelők egyszerűen be fognak csődölni. És azt is mondja, hogy ennek oka a sok elhibázott gazdaságpolitikai döntés és az ukrajnai helyzet. De megnézzünk egy másik szempontot is, hogy mi a helyzet a zöldséggyümölcs területén. Ott valamivel jobbnak tűnik a kilátás, de még így is felhívták a figyelmet arra, hogy összességében 10-20%-kal kevesebb zöldséget és gyümölcsöt vásárolunk, mert nincs rá pénzünk. Tartsanak velünk! Kelemen Péter, a Fruit Web ügyvezető igazgatója vendégem, köszöntöm! Jó napot kívánok! Októbert írunk, ilyenkor lehet már valamilyen szintű összegzést mondani a 2023-as évre zöldséggyümölcs területén? Azt gondolom, hogy sok mindennek már vége van, tehát bizonyos értelemben lehet, nem minden gyümölcs fajt takarítottunk eddig be, de egyébként már sok mindennek vége van, tehát szerintem 80-90%-ával a szezonnak már végeztünk. Milyen volt a szezon? Nehéz, mint minden szezon, ugye a mezőgazdaságban dolgozók azok sosem igazán boldogok. Kedvezőbb volt abból a szempontból, hogy nem volt annyira nagy a száj, mint 2022-ben, de az idei évben is a gyümölcs termesztésben problémát okoztak a tavaszi fagyok, tehát vannak olyan kultúrák, amik ezt megszenvedték, és annak ellenére egyébként, hogy június-július csapadékosabb volt, ezért most az ősz az megint egy elég száraz időszakot hozott, úgyhogy nem vagyunk felhőtlenül boldogok, de mondjuk talán azért tavalyi évhez képest valamennyire jobb évet zárhatunk emiatt. A tavaszi fagyok mire voltak hatással, vagy mire vannak? A tavaszi fagyok azok elsősorban gyümölcs termesztőkre vannak hatással, és az idei évben leginkább a kajszi barack és az őszi barack termését vitték el, tehát ott közel a magyarországi lehetséges termés kétharmada az elveszett az idén tavasz. Az iszonyatosan soknak tűnik. Annak tűnik egyébként, bár 2017 óta elég sok ilyen évünk volt, amikor nagy fagykárok vannak ezekben a korán virágzó gyümölcsfajokban. Ezek a kertészetek, akik mondjuk ezzel foglalkoznak, hogyan élnek túl egy időszakot, egy ilyen fagyos időszakot? Alapvetően, hát ugye ilyenkor a reakció a termelő részéről az, hogyha ilyen nagy fagykárt szenved, hogy megpróbálja visszaszorítani, amennyire csak lehet a költségeit. Mivel? Hát nézd, amit lehet spórolni. Nehéz kérdés, leginkább azzal, hogy nem elhagy bizonyos dolgokat, amitől még az ültetvénye túlél, de mondjuk azért ennek későbbi időszakban megfizetheti az árát. Tehát mondjuk, ha kevesebb tápanyagot használ, vagy kevesebbet öntöz, akkor attól még a fái azok túlélnek, de a következő éveknek a termésmennyisége az sérülhet emiatt. Szóval ez nem egy egyszerű helyzet. Emellett pedig vannak olyan rendszerek, amelyek valamennyire segítik a termelőt abban, hogy egy ilyen évet átvészeljen. Van egy kárenyhítési rendszer, ami a természeti károkból adódó terméskiesések esetében tud megtéríteni a termelőknek bizonyos összegeket, illetve van egy krízisbiztosítási rendszer is, tehát vannak olyan rendszerek, állami Európai Uniós rendszerek, amik azért segítik ezt a jövedelem kiesést pótolni. Mennyire vannak bebiztosítva az ilyen típusú termelők, vagy mennyire új például egy ilyen kárenyhítési rendszer? Mennyire vannak biztonságban azok, akik ebben a szektorban dolgoznak? Ezek a rendszerek régóta megvannak. A krízisbiztosítási rendszer az egy viszonylag új rendszer, ezt még nem annyira ismerik a gazdálkodók, de a kárenyhítési rendszert ismerik. A kárenyhítési rendszerrel az a nehézség van, hogy az Unió által úgy van kitalálva, hogy itt ha valakinek több éven keresztül van kára, akkor nem nagyon fog már kapni ebből a rendszerből támogatást. Tehát végső soron a legjobb megoldást az azt jelenti, hogyha ezek a termelők tudnak úgynevezett fagyvédelmi eszközökkel védekezni. A jó hír az, hogy ezekhez kapcsolódóan tudnak igénybe venni vidékfejlesztési támogatásokat, akár 80%-os mértékig egyébként. De sajnos még mindig csak a magyarországi gyümölcstermelő területnek szerintem talán 1%-a vagy akár az alatti terület van, ami valamilyen fagyvédelmi berendezéssel védett. De ez a terület egyébként az elmúlt 2-3 évben jelentősen nőtt, mert a gazdák látják, hogy ezekbe az eszközökbe be kell ruházni ahhoz, hogy meg tudják védeni ezeket a kultúrákat. Mekkora beruházás ez, mennyi idő alatt érül meg? Hát mondjuk egy őszi barack ültetvényt, ha veszünk, ott egy hektárra vetítve majdnem annyiba kerül egy fagyvédő berendezés, mint maga az egész ültetvénynek a többi komponense. Tehát ez azt jelenti, hogy akár az ültetvény egyéb bekerülési költségének a 100%-át is elérheti mondjuk egy szélgép, ha ehhez nem számolom a támogatásokat. Ha képes a gazdálkodó támogatást is igénybe venni, akkor ezek a befektetései azért jelentős mértékben Európai Uniós forrásokból megvalósíthatóak.
Azt mondja, hogy most az ősz sem ugye csapadékos, ahogy mi is érezhetjük. Ennek mondjuk sokan például örülnek, akik mondjuk civilek a mezőgazdaságban. Szinte, ahogy fogalmazott, semmi sem jó, se, ez se az. Van, aki örül ennek egyébként. No, ki? Az mire alma, van ez az alma születelők örülnek. Tavaly évben az alma szület során viszonylag sok csapadék volt, már így szeptember-októberben, és ez azért nagyon sok termelő számára nehézé tette a születet. Az alma termelők örülnek ezeknek a napsütötte száraz napoknak, mert tudnak betakarítani. Kicsit kedvezőtlen, hogy túl meleg volt szeptemberben, miatt az alma színeződése nem az igazi esetenként, de egyébként alapvetően nekik az a jó, hogy nem akadályozza őket az eső és a sár abban, hogy behozzák a termésüket a területről. Kinek rossz? Azt gondolom, hogy nem, elsősorban nem a kertészeteknek rossz, hanem a szántóföldi gazdálkodóknak. Tehát rossz a szántóföldi zöldségtermesztőknek is, mert a talajoknak a vízellátottsága ezekben a napokban nem javult. Tehát az, hogy szeptember-októberben alig van csapadék, ez azt jelenti, hogy nem tudunk eltárolni tavaszra vizet a talajban, ami majd hiányozni fog a vetéseknél. A gyümölcstermesztők számára sem kedvező, mert azért alapvetően az, hogy a talajainknak a vízellátása milyen, az nálunk is befolyásolja azt, hogy mennyit kell öntöznünk, hogyan indul a tavaszunk. Tehát ennyire száraz időjárás hosszan tartóan, az nem kedvező semminek sem. Az alma betakarítása még zajlik. Milyen volt az alma szezon? Az alma szezon jobb volt, mint a tavalyi év. A tavalyi év az egy történelmi alacsony alma születet hozott, vagy alma terméseredményt. Több alma van. Bár annál valamennyivel kevesebb, mint amit előzetesen vártunk, az almánál is látszik egy olyan folyamat, mint ami látszott más csonthéjasoknál a nyár folyamán, hogy viszonylag sok a hullás, potyogás, és az almánál ez viszonylag közel a születhez jelentkezett. Illetve a tavalyi évi tapasztalatok alapján egy picit, mintha azt látnánk, hogy a termelők azok nagyon gyorsan akarják betakarítani egy gyümölcsöt, félnek az esőtől, amivel tavaly megjárták, és emiatt a kicsit a termés mennyiségekből hiányzik olyan mennyiség, amit az utolsó napokban növekedne a gyümölcs. Itt egy hét fán eltöltött idő az akár súlyban ilyen 5-8% pluszt is jelenthetne, amit sok esetben nem várnak meg a gazdálkodók. Ez elsősorban jelenleg a alma sűrítmény feldolgozásra beszállított gyümölcs mennyiségeken látszik. Tehát igazából darabra meg vagyunk, kilóra nem. Darabra meg vagyunk, kilóra nem annyira vagyunk meg, illetve a hullás azért a darabot is csökkenti. Tehát két tényező van, az egyik, hogy hiányzik súly, a másik, hogy hiányzik darab, mert lehullik a fáról azelőtt, hogy le tudnánk szedni. Miért hullik le? Ez mi az idei évben ez nagyon sok gyümölcskultúrában jelentkezett, nem csak az almában, hanem a csonthéjas gyümölcsfajokban is. Ez a tavalyi évi aszálynak a hatása elsősorban. Tehát volt egyfajta probléma a hullásokban, amit az okozott, hogy a gyümölcs virágok. Tehát az aszály az azt eredményezi, hogy maguk a virágok, azok nem tudnak teljesen kifejlődni. És emiatt valamikor a növekedése során a gyümölcsnek ez okozhat olyan problémát, hogy nem megfelelő a víz vagy a tápanyagellátás, és emiatt leesik a gyümölcs. Ez bizonyos fajoknál korábban, másoknál később jelentkezik, de alapvetően ez a tavalyi év, illetve egy picit az idei évi fagyoknak az eredménye. Mi a helyzet a csonthéjasokkal? Mi tartozik ide? A csonthéjasokkal, ugye kettőről már beszéltünk, a kajszibarackról, szibarackról, ott egy nagyon nagy fagykár volt. Megy, szilva tartozik még ide, illetve a cseresznye. Ott a jobb termés eredmény született, nem annyira jó mondjuk, mint a tavalyi évben a volument illetően, de alapvetően egy viszonylag jó termés volt. Cseresznyében sokkal magasabbak voltak az árak, mint 2022-ben. Elsősorban egy európai helyzet miatt, nagyon sok helyen voltak terméskiesések Európában, egy alapvetően hiánypiac volt a cseresznyében. Sajnos a megyben annak ellenére, hogy Magyarországon valamennyivel talán hát, vagy hasonló termés volt, mint a tavalyi évben, az volt a fő probléma, hogy a feldolgozóiparban készletfelhalmozódás volt, ott volt egy piaci problémánk, alacsonyabbak voltak az árak, mint a tavalyi évben, ennek nem örültünk. A szilva tekintetében pedig azt gondolom, hogy egy picit kevesebb volt idén, mint tavaly, de alapvetően egy kiegyensúlyozott piaci körülményben tudtak dolgozni a gazdálkodók. Úgyhogy a legnagyobb bajunk ezen a területen az a kajszi őszi baracknak a termés kiesése. És a héjasok? A héjasok közül ugye itt a dió a legfontosabb versenyző, a mandula az Magyarországon nagyon pici területen van, illetve a magyaró is pár növekszik kevés. A dió tekintetében azt kell elmondani, hogy nagyon nagy területe van a diónak, ami öntözetlen, és ezen nem segített a tavalyi asszály. Tehát a jelenleg
heterogén diótermést látunk nagyon, vannak kertek, meg vannak kerteken belül részek, ahol jobb a termés, de vannak olyan részek, ahol nagyon-nagyon gyenge, ez attól függ leginkább, hogy a talajnak a vízellátottsága milyen volt. Nem egy túl jó diótermés van, ugye a diótermést pedig tizedeli a már korábban is ismert egyik-másik betegség, leginkább a dióburokfúró légy, bár ez az üzemi ültetvényeket annyira nem érinti. A szorványgyümölcsösöket, az otthoni fákat viszont elég rendesen bántja még mind a mai napig. Emlegetjük többször a tavalyi 2022-es rekord történelmi asszály évet. Hogyan látja összességében, a tavalyi év az kritikus volt, mennyire hatott az önök szektorára, a zöldségekre, gyümölcsökre? Azt gondolom, hogy nagyon jelentős volt ez a hatás, de egy picit kontextusba helyezném, hogy ugye a mi ágazatunkra a klímaváltozás hat leginkább. Az elmúlt 2017 óta nagyon felerősödött ez a hatás, és ez a tavalyi aszály, az mi megítélésünk szerint ez a klímaváltozásnak az egyik tünete. Vannak egyéb tünetei is, ami bizonyos ágazatainkat sokkal jobban érinti, tehát a gyümölcstermesztést például sokkal jobban érinti a tavaszi fagyok problémája. Az aszály az elsősorban a szántóföldi zöldségtermesztést tudja bántani, amiben érintettek voltak tavaly a hagymafélék, gyökérzöldségek. Úgyhogy ott van közvetlen hatás, de azt gondolom, hogy ami fontos, az az, hogy ez egy nagyon erős jele volt a klímaváltozásnak, és a számunkra a klímaváltozás nagyon komoly kihívást jelent az összes ágazatban. Kivéve talán a zöldséghajtatást, ami ugye üvegházakban zajlik, ott tudjuk szabályozni a klímát, de más területeken ez a legnagyobb kihívás nekünk. Csak azt gondolnám, hogy az üvegházaknál meg ott van egy másik opció, mondjuk egyéb területen is. A mindenféle rezsinövekedés, az inflációs hatás, ezeket hogyan éli túl az önök szektora? A rezsinövekedés tekintetében talán ez a mi számunkra csak bizonyos résztevékenységekben volt kritikus. A hajtatás egyébként pont az egyik olyan terület volt, ahol kritikus volt, de elsősorban nem a gáz árának az emelkedése, hanem a villamosenergia árának az emelkedése, hogy a magyarországi növényházakat szerencsére megújuló energiából tudjuk fűteni, geotermikus hőkutakkal, viszont ott a vízeknek a mozgatásához jelentős mennyiségű villamosáramra van szükség, tehát itt egy áram probléma volt elsősorban mi ágazatunkban, ez kritikusan érintette mondjuk a gombatermesztést, vagy a növényházakat, illetve mondjuk bizonyos zöldséggyümölcs tárolási tevékenységeket. Úgyhogy itt nekünk ez volt a probléma, itt voltak esetek, amikor akár 6-7-szeres energiaárnövekedést éltek meg a villamos energia szerződésük tekintetében a gazdálkodók. Ezeknek egy része most racionalizálódik, de ez mindenképpen kritikus volt. Az inflációs hatások, azok ugye a zöldséggyümölcs ágazatban is éreztetik a hatásukat, ez mindenféle költségnövekedéseknek az eredményeképpen jelenik meg nálunk, de igyekszünk valamilyen mértékű hatékonyságnöveléssel túl lenni ezen. Az érződik most, azt gondolom, hogy 2023 második felében leginkább, hogy azért a jövedelem az kevesebb az embereknél, tehát a fogyasztásnak a számaiban ez látszik, hogy nem tudnak annyit zöldséggyümölcs fogyasztásra szánni, mint amennyit korábban. Tehát valamennyivel kisebb mennyiségi forgalmak vannak a termékekben, de... Ez mit jelent százalék szerint? Az évnek bizonyos időszakaiban lehet mérni olyat, hogy akár kétszemjegyű csökkenés is van, tehát például mondjuk egy primőr időszakban, amikor viszonylag drágák mondjuk a hajtatott termékek, akkor ott lehet akár ilyen 10-20% közötti fogyasztás csökkenést is bizonyos időszakokban mérni. Ugye nehéz a mi ágazatunknál ezt teljesen tetten érni, mert van egy szezonalitás, ami befolyásolja nagyon a fogyasztást, illetve a másik dolog, ami fontos, hogy az áruházak nagyon sokat akciózzák ezeket a termékeket, tehát nagyon hullámzó az, hogy mikor mennyi fogy belőlük. Lehet olyan, hogy az egyik héten azt látom, hogy a tavalyi événél sokkal kevesebb fogyott, aztán meg egy akció eredményeképpen egy héttel később azt látom, hogy hasonlóak, vagy akár rövid ideig jobbak a számok. De általában azért azt lehet látni, hogy van egy forgalomcsökkenés, mennyiségi forgalomcsökkenés. Hogyan látja, mennyire éri meg ma valakinek ezzel foglalkozni, hiszen rettenetesen kitett az időjárásnak, nagyon komoly kihívásokkal kell szembenézniük. Most ugye a rezsi kapcsán is mondta, hogy van olyan része, olyan szektor, akinél 6-7-szeres emelkedés van.
Ugye az 6-7-szeres emelkedés, amit említettem, ez egy része a költségeknek, de alapvetően van egy a teljes tevékenységet átfogó költségnövekedés. Mi pozitívak vagyunk, ugye mi szeretjük ezt a szakmát, de azt gondolom, hogy nagyon heterogén az ágazat abból a szempontból, hogy kik azok, akiknek ez kedvező, és kik azoknak, akik nem. Akik az elmúlt 10-15 évben folyamatosan tudtak modernizálni, és intenzíven termelnek modern eszközökkel, ők azok, akik valószínűleg képesek ezt a nagyon nehéz időszakot átvészelni. Azok a gazdálkodók, akik mondjuk kevésbé fordítottak a fejlesztésre figyelmet, őnekik ez most nagyon komoly problémákat okoz ez az időszak. És mondjuk a zöldséghaltatás területén már jó néhány éve, 15-20 évvel ezelőtt megtörtént egyfajta ilyen lemorzsolódás, ahol sok kicsi termelő sok-sok év alatt eltűnt, és koncentrálódik a termelés. Nagyobb telepek vannak, ahol üvegházakban termelnek. Ez a hasonló kiválasztódás, ez sajnos valószínűleg érinteni fogja legdrasztikusabban a következő években a gyümölcstermesztést, ahol egyszerűen a kiszámítható gazdálkodásnak annyira megnő a tőke igénye, hogy ezt nagyon kevesen tudják megcsinálni. Tehát mondjuk egy hektár olyan alma, ami a megváltozott klimatikus viszonyok közötti termesztést lehetővé teszi, az akár 20-25 millió forintos beruházást is igényel, míg mondjuk 10-15 évvel ezelőtt ugyanezt a tevékenységet el lehetett kezdeni mondjuk 5-8 millió forint tőkével. Tehát egy 3-4-szeres tőkeigény jelent meg az ágazatban. Összességében mondható, hogy a következő években várható az, hogy például a gyümölcstermesztés területén a kis termelők nem bírják felvenni a versenyt, és ők eltűnhetnek, vagy betagozódnak? Két dolog fontos ahhoz, hogy a kis termelők fel tudják venni a versenyt. Egyrészt az integráció, amiben nem vagyunk túl erősek, tehát a magyar zöldség-gyümölcs ágazatban még tovább kell mindig erősíteni azt, hogy közös értékesítő szervezetekbe menjenek be a gazdák. Ez mindenféleképpen kell ahhoz, hogy a túlélésük biztosított legyen. Lehet egy olyan szegmens a kistermelőknek, akik meg fogják találni a számításukat, ha közvetlenül fogyasztót szolgálnak ki. Tehát ezért az elmúlt 2-3 évben egy nagyon intenzív fejlődés van a szedmagadban, abban, hogy valakik elmennek a termelőkhöz vásárolni. Tehát ez látszik, hogy az embereket ez érdekli. Szeretnének bizonyos zöldségeket, gyümölcsöket így megvenni. De alapvetően ahhoz, hogy valaki ebből tudjon eltartani egy vagy több családot, ahhoz modern módon kell gazdálkodni. Ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy nagy vagyok, de azt, hogy sok-sok pénzt kell befektetni bele, hogy jól működjön. Végszóra, akkor, hogyha az idei évet veszük, akkor igazából örülünk, de csak a tavalyi év miatt, mert az annyira rossz volt? Igyekszünk mindig örülni. Jobb volt azért valamennyivel az idei évnek az időjárása, mint a tavalyi évnek. Tehát összességében mondhatom azt, hogy örülünk, de nehéz ezt ugye elmondani, mert én mindig eszembe jut, hogy most akkor a 70 gyümölcs vagy zöldségfaj közül melyik lesz az, aki engem fel fog hívni, mert olyat mondtam, hogy örülünk, pedig nem örülünk. Tehát azért nagyon összetett a mi szakmánk, nagyon sokfajta termék van benne. Vannak ágazatok, amik jó évet zártak, vannak ágazatok, ahol nagy fagykár volt, mint említettem. Tehát összetett a dolog, de talán egy picivel azért boldogabbak vagyunk, mint a tavalyi asszály után. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen én is. Már András a vendégem, a Mezőgazdasági Szövetkezők és Termelők Országos Szövetségének főtitkár helyettese. Köszöntöm. Ezért csókolom én is köszöntöm, és a nézőket is. A minap hír volt az, hogy jönnek az uniós előlegek, fellélegezhet a mezőgazdaság. Ön hogy látja? Az, hogy jönnek az előlegek, az nagyon-nagyon jó hír, mert annyira nehéz helyzetben vannak a gazdálkodók. Olyan súlyos likviditási válságban vannak, hogy most minden fillérre azonnal és most szükség van. Tehát ebből a szempontból én azt gondolom, hogy a bejelentés pozitív. Ugye sajnos a korábbi időszakhoz képest minden földalapú támogatáshoz kapcsolódó kifizetéshez volt előleg, tehát a zöldítéshez és az alaptámogatáshoz és az egyebekhez. Most sajnos a zöldítés helyett belépett úgynevezett agrár-ökológiai program, ami a támogatásoknak körülbelül a földalapú támogatásoknak kb. 25%-a, ott sajnos nincs előleg, tehát azzal kell számolni a gazdálkodóknak, hogy az előző évhez képest nagyságrendileg a előlegük nem fogja elérni a tavalyi évi 60-65%-át. Tehát jönnek az előlegek, csak a tavalyihoz képest? Érdemben kevesebbek.
Ennek az úgyhogy mindemellett, ha jól értem, vagy ha jól gondolom, akkor önök is érzik, hogy minden drágább. Mi is érezzük, hogy minden sokkal drágább, de akkor most nagyon fontos dolgot szeretnék mondani. Figyelek. Miközben az élelmiszer árak drasztikusan elszálltak, hogy átlagosan a 2 év alatt, vagy 2,5 év alatt az én gyorsan számításaim szerint ilyen közel 55-60%-kal lett átlagosan, hogyha minden élelmiszer veszek magasabb. Ez alatt az időszak alatt a mezőgazdasági termékek felvásárlási ára 2022-höz képest a több mint megfeleződött. Tavaly a mezőgazdasági miniszter úr mondjuk a búzára 130 000 forintos árat hirdetett a kárenyhítési rendszer kapcsán. Idén 60 000 forint átlagos ár kijön, akkor ez már nagyon jó lenne. De mondhatom a tejára, ami 230 forint volt. Most nem a folyadék tej, hanem a tehén tej, tehát amit a tehénből kifejnek. Most az ilyen 130-150 forint. A kukoricára 50 000 forint alatt van, tavaly 100 000 forint volt. Az olajos magára az ilyen 110-120 000 forint között, 100-120 000 forint között mozog. Tavaly közel 200 volt, hadd ne soroljam tovább. Tehát nagyon súlyos helyzetben vannak a mezőgazdasági termelők. Jelen pillanatban a mi kalkulációink szerint nagyságrendileg hektáronként egy átlagos mezőgazdasági termelő 100 000 forintos mínuszt fog elkönyvelni 2023 év után. Ez elég sokkoló számnak tűnik, és ígérem, mindjárt az okokozatokat is végigvehetjük, de jól értem azt, hogy igazából szinte dupla kiadásuk van, viszont fele igen. bevételük? Igen. Tehát ez igen. olyan, mintha négyszeres lenne a szorzó. Nem, hát ez hát fele, tehát megduplázódott a történet. Tehát 2020-ban, ha úgy tetszik, akkor idézőjelben a utolsó békeévben nagyságrendileg egy ilyen 10-20%-kal magasabbak voltak a fölvásárlási árak, és körülbelül a input árak azok mondjuk, ha nem is fele volt, de ilyen 60%-kal. Most ehhez képest horribilis veszteséget kénytelenek elszenvedni a termelők, és sajnos a dolognak a megoldása nehezen látható. Itt egyetlen dolgot szeretnék még mondani, és utána térünk tényleg rá az okokra, hogy az meg külön elgondolkodtató, hogy miközben az élelmiszerárak ugye olyan mértékben emelkedtek, hogy elmondtam, ehhez képest ugye a mezőgazdasági felvásárlási árak zuhantak. Nem elgondolkodható kérdés? Na ennek mi az oka? Ennek alapvetően az oka, hogy Magyarországon főleg az energia költségek és az energia költség miatti egyéb, tehát továbbgyűrűző hatások miatt rendkívüli módon megdrágult az élelmiszer előállítás. Erre még egy lapáttal rárak a kereskedelem, és nem utolsó sorban, vagy kiemelten az állam. Nem tudom, hogy tudja a kedves vásárló, hogy már nem is 27%-os áfát fizet, amikor mondjuk vesz egy kiló kenyeret, vagy mit tudom én, egy kiló karajt, vagy de nem mondhatom, hogyha vagy málnát, vagy akármit, vagy zöldséget. Tehát itt most szinte mindent, akkor nem 27%-os áfát fizet, hanem valójában 31%-ot. Mert? Több, azért, mert az élelmiszer kereskedelemre, mint minden más kereskedelmi cikkre, van egy 4,3%-os különadó. Méghozzá forgalom arányosan az áruházakban. Tehát ez ugyanúgy árbevétel arányos adó, mint az áfa. Ugyan azt mondta a kormány, amikor bevezette, hogy ezt majd lenyeli a kereskedelem, de a kereskedelemnek, hogyha én jól tudom, akkor az átlagos árbevétel arányos profitja, ami nagyon magas, 1,5-2%, ez egy nagyon komoly profit, de 1,5-2%-ban nem lehet kifizetni 4,3-at. Kifizeti a fogyasztó. A drágulás ugye egyrészt nyilván az energiaköltségek elszállásából ered. Ez minek köszönhető? Köze van-e a rezsicsökkentés csökkentésének? Köze van-e a gázár emelkedésnek, csökkenésnek? Mi a helyzet az inflációval, a forint árfolyammal? Ezek mind-mind gondolom hatnak tehát a mezőgazdaságra is. A rezsicsökkentés kapcsán én nem akarok beleszólni. Az egy dolog,
hogy most a rezsicsönket és akár a fogyasztó milyen áron mit kap, azzal én nem kívánnék foglalkozni. De az tény, hogy Kelet-Európában bizonyosan Magyarországon a legmagasabb az energiaár a termelő felhasználás vonatkozásában. Tehát amikor valaki gázt igényel arra, hogy mondjuk kukoricát szárítson, akkor Kelet-Európában a legdrágábban kapja ezt a gázt. A fogyasztó pontosan érzékelni tudja, hogy a gázolaj Magyarországon a Kelet-Európában a messze a legmagasabb. Ugye elkezdtünk kijárni külföldre, Romániától, Horvátországig, most hadd ne soroljon fel az összes tankolni. Na most azt kell végig gondolni, hogy ezt a gázolajjal működik a magyar mezőgazdaság. Ezzel szánt, ezzel vet, ezzel arat, ezzel szállítja be a terményt. Amikor a kenyeret kiszállítják, az gázolajt fogyasztás, mert ugye a teherautó gázolajt fogyaszt, hadd ne soroljam, hogy mennyi minden. És még egyszer mondom, Kelet-Európában, Magyarországon ez a legmagasabb. Tehát nyilvánvaló, hogy ennek komoly inflatórikus hatása van, és akkor a közvetett hatásokról még nem beszélek, mert ugye mondjuk egy nitrogén műtrágyának az alapja az a földgáz. Ha a földgáz ára magas, akkor a műtrágy ára magas, ha a műtrágy ára magas, akkor a termési költségek magasak. Hány százalékkal, vagy hogy szálltak el egyébként a termelési költségek? Ezt lehet tudni, hogy szektoronként tök más? Tehát én most, hogyha a szántóföldi növénytermesztést nézem, akkor ilyen 40-50 százalékos költségnövekedés következett be összességében. Egy év alatt? Másfél év alatt. Tavaly még ennél egy picit magasabb volt, csak akkor ezt az árak részben kompenzálták. Miért nem tudják érvényesíteni az árakban? Azért nem, mert Kelet-Európában, Magyarországon a legalacsonyabb a fölvásárlási ár. Ennek az oka egyrészt vitathatatlanul az ukrán gabona történet. Ugye mi történt? Eddig Ukrajna nem Európába szállított, ráadásul az EU-val való megállapodás okán volt egy nem túl nagy kvótája, még ez a háború előtti helyzetről beszélek, amit behozhatott vám mentesen. Egyébként a vám meg a kvóta korlátozta az ukrán gabona bejövetelét, vagy ha be is jött Európába, akkor az vám miatt azonos árról lett, mint az európai árak. Ugye most két dolog történt. Egyrészt az ukránok nem tudnak sajnos szállítani, hogy a tengeren, bocsánat, tehát a lényeg az, hogy nem tudnak hajóra rakni, mert ugye ezt az oroszok sajnos bombázzák, meg hadd nem mondjam, milyen szörnyűségek folynak ott. Ugye emiatt ott nem tud kimenni az áru. Hol tud egyedül kijönni ukrán gabona? A volt Szovjetunió átrakó állomás, szovjet rendszerben, nem tudom, hogy mondjam, átrakó állomásain. Tehát Magyarországon, Lengyelországon, Románián, Bulgárián keresztül, mert ott van megoldva az, volt megoldva, hogy a széles nyomtávú vasútról a keskeny nyomtávú, vagy tehát az európai vasútra át lehessen rakni a cuccot. Mi következett ebből? Az EU egyébként szép pénzt adott minden országnak, benne Magyarországnak is, hogy ezeket az átrakókat, hogy mondjam, hozzák rendbe, vagy tegyék újra életképessé, és itt kezdett eljönni az ukrán gabona. Az, hogy az ukrán gabona bejött ezen a folyosón, mivel egészen más költség, ár és jövedelem viszonyok között állítják elő. Másodszor pedig, tehát nincsenek azok a környezetvédelmi előírások, egészen más növényvédelmet tudnak használni. Ráadásul Magyarországon ugye mi azt mondjuk, hogy 50-100 hektáron termeljenek gabonát, ott 10-20-50-100 ezer hektáron, tehát majdnem jók vagyunk versenyképességben. Tehát az történik, hogy ezek az árak bejönnek. Na most ez lenyomta az árakat drasztikusan, és nem változtatott ezen a helyzeten az sem, hogy most ugye Magyarország meg Lengyelország azt mondta, hogy akkor ő nem engedi ide. Tudnék, mi történik? Magyarországon keresztül ez az ukrán gabona megy a magyar exportpiacokra, Olaszországba, a Balkánra. Ezek, ugye Magyarországon gabonából a gabona termelés normális évben harmada az export. Ha ezek az exportcsatornák befagynak, abban a pillanatban az történt,
hogy ugye nincs vevő az árura, tehát befagyott a magyar piac. Ha még ezt hozzáteszem, hogy tavaly szerintem nagyon buta, elhibázott és módon, ugye egy ilyen kvázi exportkorlátozást vezetett be a magyar kormány, hogy az asszály miatt kevés a termés, ez további piacvesztést jelentett a magyar gabonának. Tehát most az alakult ki, hogy az ukrán gabona miatt eleve egy rossz helyzetben vagyunk, de ehhez képest is még rosszabban. Tehát addig, amíg korábban úgy számolták Magyarországon a gabona árát, hogy azt mondták, hogy a párizsi tőzsdei ár mínusz 20 euró, az a magyar ár. Most a párizsi tőzsdei ár jelen pillanatban olyan 230-240 euró mondjuk a buzában, ekközül mozog naponta. Ugye ez nagyságrendileg azt jelenti, hogy egy 100 ezer forint körüli ár. Ebből levonom a 20 eurót, akkor ott vagyok, hogy egy 80-85 ezer forintos árnak kéne lennie. Ehhez képest van 50-60 ezer forint. De ami érdekesebben, hogy Lengyelországban, akiről ugyanez a helyzet van, ott viszont 70-75 ezer forint ugyanennek a gabonának az ára. Tehát Magyarországon, Kelet-Európában a legrosszabb. Emögött meg már az van, hogy exportkorlátozást vezettünk be annak idején, tehát piacot vesztettünk, és gyakorlatilag befagyott a magyar piac. A jelen pillanatban a magyar raktárakban tavalyi termés van, ez azt bizonyítja, hogy teljesen értelmetlen volt az exportstop. Ukrán gabona van készleten, mert ugye volt egy időszak, amikor jöhetett, és akkor bejött egy elég jelentős mennyiség, és az idei termés. Tehát egy rendkívül nagy raktárkészlet van, ami nem tud megmozdulni, csak jelentős vesztességgel, és még akkor sincs kereslet. Ez meddig raktározható egyébként? Itt évekről beszélünk? Évekig raktározható, csak éppen én nekem az a problémám, hogy ha nem gondolja végig ezt a gazdaságirányítás, ezt a történetet, akkor ez sajnos nem az van, hogy most akkor ezt elraktároztak, aztán majd lesz valami. Itt most ugye folyik a termelés. Mi lesz a jövő évi terméssel? Meg az azt követővel, meg az azt követővel. Nem tudom, hogy értető, amit mondani. Tele vannak a raktárak? Tele. Tele vannak a raktárak, és a kereslet rendkívül gyenge, és ettől vannak ilyen, azt kell mondanom, hogy elfogadhatatlan árak. Most a gazda, meg azt kell eldöntenie, hogy most akkor raktároz, és majd csak lesz valami, ezt most sokan sajnos így gondolkodnak. A másik fele meg, ha meg eladja, akkor realizált egy horribilis veszteséget. Ugye? És akkor... Számíthatnak ezért kártérítésre? Nem. Vagy mekkora most a baj? Nagyon nagy. Nem számíthatnak semmilyen kártérítésre. Semmilyen kártérítésre nem számíthatnak. Akkor mi a megoldás? Becsődölnek, belerokkannak, megoldás... kivárnak, nem, kipótolják nem, onnan? Nem. A megoldás lenne, egyrészt azt gondolom, hogy alapvetően végig kéne gondolni, hogy miért van az, hogy Kelet-Európában, Magyarországon a legdrágábbak az inputok, az energia, a gázolaj és a többi. Ez kormányzati felelősség. Én azt gondolom, hogy a kormánynak lépnie kéne ez ügyben. Tehát elfogadhatatlan az, hogy Európában, Magyarországon a legmagasabb a finanszírozási költség. Tessék belegondolni. Most bemondták, hogy 12%-os ugye plafon a gazdálkodó szervezetek esetén, a önkéntesen vállalt banki kamatplafon. De Kelet-Európában többi országban bőven 10% alatt vannak a kamatok. Arról nem beszélek, hogy nagyon mindegy, nem megyek bele, mert nagyon messzire menne a mondat folytatása. Na jó, egy fél mondatot mondok, csak nem szeretek ilyesmit. Az, hogy 12% a kamat, ezen kívül még olyan költséget számol a bank, amennyit akar, nem? Hogy most mennyi a hitelbírálati díj, mennyi a fedezeti díj, mennyi a dödödő meg a nagymama. Tehát magyarul szabályozunk egy területet, de hát hiszen van egy csomó másik kvázi kiskapu, ahol meg tudják oldani az egyéb bevételt. Hogy igazából értelmetlen egy ilyen szabályozás, de ez az én közgazdász magánvéleményem, ez nem a Moszé, ez Már András gondolkodó közgazdász abszolút magánvéleménye. Ez egy szempénylesztés. Ez a Rodolfo mondta, hogy csak a kezemet tessék figyelni. Ez az.
az a játék, de nincs jelentősége. Fognak becsődölni gazdálkodók? Igen, igen, igen. Méghozzá a dolog, azt gondolom, hogy nem, rendkívül problémás. Itt tulajdonképpen az a legfőbb gond, hogy a gazdálkodók egy része, tehát az, aki professzionálisan gazdálkodik, az bír, rendelkezik tartalékokkal. Ezek a gazdálkodók most ezeket a tartalékokat élik fel, hogy ennek mi lesz a vége, nem tudom, de ők egyelőre ki tudnak tartani. Első körben a kisgazdálkodók fognak fejreállni. Nagyon egyszerű a magyarázata, mert neki nincs egyrészt tartaléka, másrészt, ugye ezt kevesen, ugye mindig azt mondjuk, hogy itt szép meséket mondunk, de azt kell látni, hogy Magyarországon az igazán kis termelők, ami elég jelentős számú még mindig, zöme az, mi úgy hívjuk, hogy helyi integráció keretében állítja elő a termését. Magyarul, meg az ottani professzionális gazdálkodóval, legyen az jogi személy vagy magánszemély, megrendeli a szántást, a vetést, az aratást, és akkor eladja ennek a cég, ennek az árut, és akkor elszámolnak egymás között, és akkor minden szép és jónak tűnő dolog. Na most ez nem tartható ebben a szituációban fent. Mert hogyha nem tudom eladni a sajátomat, akkor nem fogok még venni. Ráadásul, ugye eddig úgy volt az elszámolás, hogy a végén elszámoltunk, és akkor a nyereség zöme oda került az illetőhöz. Most ez nem, nincs nyereség. Tehát amikor azt mondják majd a kisgazdálkodónak, hogy oké, nagy vonalak vagyunk, megveszük a te termékedet 50 ezer forintért. De eddig ráköltöttünk 60 ezeret, tehát tonnánként 10 ezeret leszel szíves még pluszba befizetni, és akkor már elrendeztük a dolgot. Ez hogyan fog hatni? Oké, ha össze kéne foglalnom, akkor helytálló-e, hogyha azt mondom, hogy összességében a gazdálkodóknak átlagosan hektáronként 100 ezer forint veszteséggel is számolnia kell, vagy lehet. Dupla költség van, fele felvásárlási ár, egyébként pedig ide körülbelül az elhibázott agrárgazdasági intézkedések vezettek, és igen, az ukrajnai helyzet. Jó, egyetlen mondom? Egy dolgot szeretném mondani, hogy nincs dupla költség, 50-60%-a nagyobb költség van, a többi teljes mértékben stimmelt. És azért itt még egy dologgal szembesülni kéne. Tulajdonképpen a napokban jelent meg egy nagyon érdekes hír, ami azt közölte, hogy a románok is lehagyták a magyar GDP-t, és ugye a románoknak 76,6, a magyar meg 76,7%-os a uniós átlaghoz képest. Van egy nagyon rossz hírem. A mezőgazdaságban már rég bekövetkezett. Addig, amíg a rendszerváltás pillanatában a magyar mezőgazdaság nem Kelet-Európában, hanem Európában, sőt tovább megyek, világszínvonalon versenyképes volt, ma már a lengyelek, a csehek, a románok előttünk járnak. Ez pedig egyértelműen agrárpolitikai kérdés. És addig miről beszélek? Arról, hogy Magyarországon van egy, tulajdonképpen, ha úgy tetszik, akkor 1993 óta elhibázott földszabályozás, amire most 5 millió lapáttal ráraktunk, és addig, amíg Európában mindenütt egy rendkívül gyors centralizáció van, addig Magyarországon továbbra is azt mondjuk, hogy például egy jogi személy nem vehet földet. Na most ez azt jelenti, hogy ráadásul a támogatási rendszer okán, ami előzőleg volt, most már sokkal rosszabb a feltételrendszer, tehát már nem igaz. Ugye a támogatásért volt egy verseny, iszonytató bérleti díjak alakultak ki, tehát az átlagos bérleti díj az már 70 ezer forint fölött van, amit az utolsó pár évben kötöttek, azok meg 100 ezer forint. Ez kifizethetetlen. De földet nem vehetek. Tehát egyszerűen egy abszurd verseny hátrányt csinált, ráadásul azt mondja, hogy a földet vegyék meg a kicsik, na de ő meg nem tud gazdaságosan termelni rajta. Egy szántóföldi növénytermelés esetén
én azt gondolom, hogy ilyen 3-500 hektárnál kezdődik alsó hangon, hogy gazdaságosan lehessen termelni, de még egyszer mondom, nekünk az ukránokkal a 10 000 hektáros gazdaságokkal kell versenyeznünk. Innen folytatjuk legközelebb. Már András, köszönöm szépen. Én is.